Nagyon nagy szeretettel üdvözöl mindenkit, a Kettős Kereszt ketten főzünk. Szeretnétek egy igazán különleges ízű és rendkívül látványos vendégváró finomságot készíteni nagyon hamar és különösebb konyhai szaktudás nélkül? Akkor ide süssetek! Tepsibe helyezett sütőpapírra olívaolajat csorgattok, majd egy camembert sajton ejtetek 6 bemetszést, nem is kell, hogy tökéletesen szimmetrikus legyen, és elhelyezitek a tepsi közepén. Aztán körbe pakoljátok ilyen apró koktél, vagy snack paradicsommal, a miénk ilyen vegyes, de lehet egy színű is, és azt egy kicsit megsózzátok. Mindenképpen tegyetek közé ízlés szerint pár gereszt fokhagymát, mi 4-et tettünk. A paradicsomokra száraztul is ráhelyezhetitek a rozmaringot, a camembert sajtra viszont elég csak a levelét. Megdíszíthetitek néhány szál kakukkfűvel, akinek nincs a kertjében, ezek lehetnek szárítottak is nyugodtan. A bazsalikom leveleit viszont összevágjuk kisebb darabokra, és úgy kerülnek rá. Ezt az egészet aztán még egyszer alaposan meglocsoljuk olívaolajjal. A camembert sajt alapból is nagyon ízletes, de így majd be fog kerülni a sütőbe, hogy még különlegesebb legyen. Az előmelegített sütőt nyugodtan tekerjétek fel 220 fokra akár. Amíg az a sütőben van, vegyetek elő még egy adag zöld fűszert, rozmaringot, kakukkfüvet és bazsalikomot, és vágjátok fel ilyen szép apróra. Ezeket be kell tenni egy kis tálka olajba, egy kicsikét megsózni, és összekevergetni. Ezzel a zöld fűszeres olívaolajjal itassátok át a szeletekre vágott bagettek mindkét oldalát. És helyezzétek azt is egy sütőpapírral kibélelt tepsibe. A legutolsó cseppeket se sajnáljátok róla. Ez is be fog kerülni majd a sütőbe a camembert mellé. Húsz perce van bent a sütőben a camembert, mint látjátok, már elég szépen alakul. Most egy kicsit átrendezzük a dolgokat, csinálunk helyet a sütőben, hogy beférjen mellé a kenyér, hiszen annak már nem kell annyi idő. Amíg a kenyér, jobban mondva a bagett szép aranybarnára pirul, van időtök gyönyörködni a látványban. Egy fél óra alatt kész van ez a különlegesség, érdemes még azon melegében tálalni is. Roppant egyszerű az elkészítése, és a végeredmény garantáltan meggyőző. A sajtot lehet vágni is, de akár tunkolgatni is. Mi a puhára sült paradicsomot el is szoktuk kenegetni a pirított bagett tetején. Ha tetszett a videó, megköszönjük, ha megnyomjátok a like gombot, illetve a feliratkozásoknak is örülünk. És ne felejtsétek, ketten főzni jó! Sziasztok!